külügyminiszter azt mondta, hogy Orbán Viktor az egyetlen akadálya Ukrajna uniós tagságának, tehát Orbán Viktor az egyetlen akadálya a háború kiszélesítésének, és Orbán Viktor az egyetlen akadálya annak, hogy a magyarok pénzét Ukrajnába küldjék. Erről beszélt az ukrán külügyminiszter. És ez valóban így van. Tehát ebben igaza van, véletlenül, vagy valamilyen más motiváció mentén, de az ukrán külügyminiszter egyszer egy mondatban igazat beszélt. Mert ez valóban így van. Orbán Viktor az egyetlen, aki képes és hajlandó, és van elég ereje is ahhoz, hogy a magyar érdekeket megvédje. Ugye a Tisza az meg nem tudna és nem is akarna nemet mondani Brüsszelnek. És ezért fontos a nemzeti petíció, amely indul, mert itt tudjuk kifejezni azt a véleményünket, és itt tudjuk megmutatni az erőnket az ukránoknak is és Brüsszelnek is azzal kapcsolatban, hogy sem a háború finanszírozását nem vállaljuk, sem azt nem akarjuk, hogy a magyarok pénzéből finanszírozzák és támogassák Ukrajnát egy évtizeden keresztül, és a rezsicsökkentés eltörlését sem vállaljuk, tehát mindenre nemet mondunk. Nem a háború finanszírozására, nem Ukrajna 10 éves támogatására, és nem a rezsicsökkentés eltörlésére. Ezért fontos, hogy ebben mindenki vegyen részt, mert ahogy minden ilyen akciónál elmondtuk, itt tudjuk megmutatni az erőnket, itt tudjuk megmutatni, hogy egyetértünk ebben, egyetértési pontot tudunk létrehozni, és tudjuk támogatni Orbán Viktort a brüsszeli küzdelmekben, meg az ukránokkal való küzdelmekben, hiszen látjuk, hogy az ukránok most már minden nap támadnak bennünket. Azt mondják, hogy ha jön a Tisza, akkor Ukrajna zöld lámpát kap, megkapja a támogatást az EU tagsághoz, megkapja a pénzügyi támogatást, megkapja a támogatást az orosz gáz és olaj leválasztásával kapcsolatban is. Tehát a Tisza mindenben kiszolgálja az ukránokat, a Tisza mindenben lefekszik Brüsszelnek, nem tud nemet mondani, ugye mindig ide lyukadunk ki, mert ez a legfontosabb. Ez itt van az asztalon, kérem szépen. Teljesen világos. Minden ukrán erről beszél. Minden politikusi szinten, sajtószinten, influencer szinten, minden szinten. Ezt nem lehet tagadni, mert pontosabban lehet, mert ugye Magyar Péter szokta, de világos. Én ezért kértem azt tegnap Orbán Anitától, és szeretném itt is megismételni, hogy álljon ki, és mondja el azt, hogy miről sugdolózott az ukránokkal titokban. Mit mondott nekik? Hogyan akarják az Orbán kormány magyar barát politikáját ukrán barát politikával folytatni, hogyan akarnak bennünket beletolni a háborúba, hogyan akarják a magyarok pénzét átadni, és hogyan akarnak leválasztani bennünket az orosz gázról és olajról, ami pedig horribilis költségeket jelentene a magyar embereknek. Álljon ki Orbán Anita, és mondja el, hogy miről is van itt szó, miről ír az ukrán sajtó, miről beszélnek az ukránok. A magyar emberek meg döntsék el, hogy ezt az utat akarják, ezt a brüsszeli ukrán barátutat, vagy a szuverén magyar utat Orbán Viktor vezeti. Hát ha te azt mondod a 0. pillanatban, hogy én végrehajtom majd, amit kapok Brüsszelből, meg végrehajtom azt, amit az asztalra raknak Brüsszelben, akkor te a 0. pillanatban feladtad a magyar érdeket. Erről van szó Orbán Anita, Magyar Péter és a Tisza esetében. Hát legalább annyit kellene mondani egy tisztességes politikusnak, hogy kérem szépen, majd meglátjuk. Majd meglátjuk. Hogyha olyan, ami a magyar érdekkel szembe megy, akkor én a magyar érdeket megvédem. Ugye ez az Orbán kormány álláspontja, ez Orbán Viktor álláspontja, ez Szijjártó külügyminiszter úr álláspontja. És emellett ugye ő nagy élharcos a kapitány István mellett az orosz gázról és olajról történő leválasztásnak. Ugye a Tisza ezt is akarja, ezt a kapitány mondta el az első interjújában, de ismert, hogy Orbán Anita is ezzel foglalkozott és ezt támogatja. Nem véletlenül jönnek nyugati energiacégek vezető pozícióiból emberek a Tisza vezetésébe. Hát mind a kettő ilyen. Kapitány is, meg Orbán Anita is. Nem a magyar érdeket képviselik, hanem ugyanazokat a nyugati tőkés köröket, energiacégeket, ahol dolgoztak. És ezért mondják azt, hogy orosz olaj nem kell. Majd azoktól veszünk, akiket mi képviselünk, akiknek korábban dolgoztunk, akiknek korábban vezető pozíciót töltöttünk be. Majd azoktól vásárolunk. Az orosz meg nem kell. Csak ez nem a magyar érdek. Ez egy külföldi tőkés érdek, multik érdeke, energiacégek érdeke, és semmi köze nincs az ország érdekéhez. Ezért szoktuk mondani, hogy más egy céget vezetni, mint egy országot, és az nagy probléma, de most vizsgáljuk meg ezt az energiakérdést. Nekem ez az egyik kedvenc kérdésem, majdnem 10 éve dolgoztam a külügyminisztériumban, sokat foglalkoztam vele, nagyon szeretem ezt a kérdést, nagyon fontos kérdés. De mégiscsak arról van szó, hogy amit von der Leyen csinál, meg a brüsszeliek csinálnak, az nyilvánvalóan nem az európai érdek. Ugye? Ez nyilvánvaló. Ukrán érdeknek lehet mondani, ukrán érdek rendben van, csak akkor von der Leyen vezesse az Ukrajna bizottságot, ne az Európai Bizottságot. Már most is azt vezeti, by the way. Tehát ez a szomorú igazság. Ugyanis az energiaellátást, amint mondtam az előbb Magyarország vonatkozásában, egész Európa vonatkozásában nekünk az az érdekünk,
hogy az ukránok érdeke mi, az egy dolog. Az az ő dolguk, de ők nincsenek benne az Európai Unióban. Az az érdek, hogy minél több helyről jöjjön gáz és olaj. És Oroszország a világ egyik legfontosabb beszállítója. Ha ezt kizárod, ezt a forrást, mint az Európai Bizottság vezetője, akkor kiszolgáltatottá teszed Európát ellátásbiztonság szempontjából, kettő, fellövöd az árat a francba. Hát ezt láthattuk az elmúlt években. Nekünk nincs tengeri kijáratunk. Ugye? Ez időnként meglepi az európai tárgyalópartnereket, de Magyarország szárazföldi határokkal és szomszédos országokkal körülvett ország, tehát nincs tengeri kijáratunk, ezért mi ott tudunk venni gázt és olajat, ahol van vezeték, leánykori nevény cső. A csőnek van eleje, meg van vége, és ott szalad az útvonalon a cső, vagy ott van a cső az útvonalon, ott tudunk vásárolni földgázt és kőolajat. És ez egy fizikai kérdés, hogyha levágod az oroszt, most ez egy dolog, hogy nyilvánvalóan drágább lesz. Ugye? Azt mondják, nem lesz drágább. Szoktak különböző tévécsatornák szoktak, nem lesz drágább. Ehhez nem kell az egy közgazdasági Nobel-díj, hogyha a piac, hogyha egy jelentős részét levágod, a maradéka, az ezt beárazza és fölnyomja az árat, mert onnantól kezdve csak tőle tudsz vásárolni. Ugye ez azért nem olyan kereslet-kínálat alapon, nem olyan bonyolult. Tehát egyrészt magasabb lesz az ár, másrészt az ellátásbiztonságot veszélyezteted, mert nem tudod. Magyarország esetében jelenleg, ha kiesik az orosz földgáz és kőolaj, azt nem tudod pótolni. Jövőre be akarják hozni Ukrajnát az Európai Unióba. Erről dokumentum és döntés van. Ezt a Tisza párt támogatja, ne felejtsük el, hát ők megszavaztatták a tagságot, 58% támogatja Ukrajna uniós tagságát. A Tisza támogatja Ukrajna uniós tagságát. 2027 az jövőre van. Ha ez megtörténik, 12 hónap múlva egész Európa háborúban áll. Tehát a Tisza ezt támogatja. És mint ugye kiderülnek a dolgok, az összes többi brüsszeli kezdeményezést és törekvést is támogatják. Mehetne a magyarok pénze oda, mehetne fegyver, aztán majd mehetne katona is. Ne legyen kétségünk, el fognak a brüsszeliek odaig jutni, hogy katonát küldenek. És a Tisza be fog állni ebbe a sorba. Tehát erről kell dönteni. Ilyen súlyos kérdések vannak az asztalon. Ezekre az emberekre rá lehet bízni egy országot, akik nem tudnak nemet mondani Brüsszelnek? Én azt javaslom, hogy inkább maradjunk Orbán Viktornál és a Fidesznél.